Na ez milyen meghatározó szám. Elosztok, sziasztok! Ez itt ismételten az RBO playtest lesz. Ugye ebben van az utolsó nap, hogy ezzel lehet játszani. Úgyhogy most kihasználunk mindent is. Ahhoz, hogy egy... Jó. Jó. Ez nagyon jó. Akkor kezdjük a reggel, vagy hát a day. Day-jel, akkor egy 20 perces session. És akkor... Nem kell olyan nagy budget, úgyhogy ezt letesz. Ja, jó van. És akkor az alt numerikum... Hát akkor meg 30 ezer, amit el kell lopni. Hát az mindig összejön. A múltkori videóból, hát basszus, 60 ezeret el lehet lopni simán, hogyha úgy van. Úgyhogy... azt hiszem készen vagyunk. Akkor vegyük be az intruderbe. És akkor, ha megnyomjuk az Enter-t, akkor már is. Igen. És akkor, hát a zseblámpa az mondjuk nem kell. Zseblámpa nem kell. Amit veszek, az doboz. Veszek egy pár doboz, ugye egy olyan 10 darabot. Meg egy short crowbar. Meg egy hammer, úgy. Ennyi. Én ennyit veszek. Én készen állok. Elvileg a mai nap után fogják leszedni a playtestet, és akkor majd utána sajnos nem lehet játszani vele. Meg van nyitva erre a hétvégére mindenkinek ez. Csak hát ugye, amikor ezt a videót már látni fogja bárki is, akkor már rég nem lesz ez sajnos. Ez a... Amúgy meg jó játék tényleg, csak kíváncsi leszek rá, hogy mit akarnak belőle. Nagyon jól kezdődik ez a lopás. Már megint magamra nyitottam az ajtót, és elrepültem. Nem mondod? Amúgy ja, van a mapnak egy része, ahol amúgy meg lehet ilyet találni. Megint a csodálatos camera. Kell egy crow... Mivel? Igen? Ja, csak simán kell rányomni? Na, de jó. De ez mikor derült ki? Igen? Ja. Ja, ezt jó tudni. Én amondó vagyok, hogy most azt a taktikát csinálom, hogy ezeket a dolgokat, amik nem feltétlenül ilyen váza meg aktatáska, azokat így a kocsi mellé teszem. És amikor majd jön az a 2 perc, így visszaszámlálás, akkor ide jövök, és akkor csak simán felszedem ezeket. Hogy minél több hely legyen ahhoz, hogy itt... hogy minél több dolgot ki tudjak hozni egyszerre. És akkor a végén már nem az lesz, hogy inventory full, hanem hogy akkor mindenre van hely bőven. Ja, szia! Ott láttalak, ott a házsarkon mentél pont. Jaj, meg ilyen a fűgyíró. Az még csak most jön. Itt van egy surranó. Ezt felvesszük, ezt a surranót. Hopp, itt egy váza. Kicsit csúszik a... kamera kikapcsolás, de hát most... Hopp, még egy váza. Bazzeg, de megijedtem! Azt a rohadt. Igen. Azt a... Jaj, jaj! Ne! Ne! Te se... De... Megraktak ketten is. Há, ez nem még... Jött le az emeletről. Jött le az emeletről. Egy. Meg még jött a konyhából is egy. Hát ez nem igaz. Tudod, milyen izé foshatós, mikor elkezd az izé... csilingelni, meg mikor el... Hát mondjuk az elkap, az meg csak hagyján, de... Ja, azt hittem nem működik ez a kamera. Azt hittem a kintieket kikapcsoltad.
Azt gondolom, nem tudom, hol van a backpack, mert nagyon eltévedtem. Nem tudom. Hát elvileg legfelül a kamerákat kapcsolja ki, ha minden igaz. A lépcsőnél kaptak el engem. Ah, felvettem az egészet, jól van. Nézzünk körbe még. Hát én sem tudom. De itt egy csomó minden le van zárva. Ugye ez ugyanúgy megközelíthető a tévéről. Akkor viszont én kimegyek, és akkor leteszem ezeket a cuccokat, amiket találtam. Hoppá, flashlight. Ó, szék. Ó, itt egy csomó barikád itt van kint. Ezeket is így el lehet vinni. És akkor hol van az autóm? Ja, ott van. Ebből van nálam, már most van nálam 20 000 dollár, tehát hogy tényleg egyszerűen nagyon könnyű elszedni ezeket a dolgokat. Az jó. A izét kell megszerezni, azt a sportcipőt a protektornak a szobájából. Vagy máshol is van az a... Nem lehet letenni normálisan ezeket a dolgokat. Van itt egy flashlight, meg egy szék, meg még egy board. Ezt ide letesszük. Én lecuccoltam. Még van nálam 4 crowbar. Nem, hát én csak most jövök be a házba. Na, ez én voltam. Nem kéne annyi crowbart elhasználni. Asztó! Ez hogy megy oda be? Csak én hallok ilyen spongyabomb nevetést a háttérben amúgy? Ezt én is hallottam, hogy Hát de nem már itt mennyi izé van már, fűnyíró? Azt mondjuk adnám, hogyha több fűnyíró lenne amúgy. Hát igaz, de main switch az ki van kapcsolva, miért? Ja, most van. Anyád. Várjál a... Na, így már jó. Én eddig amúgy nem sok mindent loptam el, arra jöttem rá. Ebben a szekrényben most kivételesen nincs semmi sajnos. Hú, egy váza. Meg egy gyönyörűséges sapka és egy pénzes... Mi? Aha. Amúgy van benne valami. Lehetséges amúgy. Igen? Ja, jól van. Az a gond, hogy nem tudom, hogy mit csinálják a medvecsapdával, mert most már felszedtem. És nem akarom letenni, mert hát akkor meg... Igen, úgyhogy valószínűleg ez nálam marad. Bazeg, így is 40 doboz van nálam. Az a gond, hogy nem tudom, hogy kéne szakszerűen letenni. Nem tudom, hogy kéne szakszerűen letenni a dobozokat, anélkül, hogy ne romboljonjanak szét. Oké, letettem az összes dobozt, ami valaha volt nálam.
Még van board. Meg itt van még hammer, két szék, egy trash bin. És akkor ezeket meg betesszük ide. Jó. Jók vagyunk. Na, megyünk vissza. Látok valami mozgolódást itt a földszinten, azt te vagy? Vagy csak bugos a... Nem tudom, ez a... tükör reflection. Olyan néma van ebben a házban. Bekapcsolódhatni. Hallok én egy fűnyírót. Meg van itt egy sapka. Ó, ez a tévész. El lehet lopni? Azt hittem már el lehet lopni a tévét. Azt mondom, hogy adtam volna. Kár. Pedig az mennyit érne már? Hol volt ez a secret room? Igen? Nézem. És itt vagyok a... itt vagyok a konyhában. Most ment ki a fűnyíró az ajtón. Na, ez hol van? Nem tudom, én ilyen hálószobában. Ja. Ó, milyen jó izé mamusz van itt. Ja. Jézusom. Ú, ezek itt szerintem a földszinten mindent elloptam szerintem. Ez a szaros kamera. Aha, belerakod a crowbart a csapdába, akkor nem működik. Ja, hogy itt a felső polcokban is van izé, cucc. Konyhában. De jó, de erre külön figyeltek, ez tök jó amúgy. Kár, hogy a fridge-ben nincs semmi. Oké. Okay. Mi? Szerintem nem. Ó, de itt van egy crowbar. Ez a spongyabomb nevetés eléggé irritáló amúgy. Nem tudom, olyan, mintha valami ilyen elcseszett... Mint egy ilyen elcseszett... Ó, kukafedő. Olyan, mintha egy ilyen elcseszett varjú nevetés lenne, de aztán ilyen spongyabobos amúgy. Mi? Na jól van. Bakker! Hát ez mekkora már? De jó. Hát ezt jó tudni. Ó, azt mennyi barikárd van itt, te jó isten. Itt van egy kesztyű. Ó, szia. Jó. Puta, itt ugye... Ja, igen. Végig te bemásztál fentre, én addig bejött. Hoppá, ez mi volt? Jaj. Hova tűntek a fűnyírók amúgy? Jó. Amondó vagyok, menjünk fel az etet, én felmegyek az emeletre, mert itt szerintem a földszinten én már mindent kifasztottam, nagy valószínűséggel. Úgyhogy megyünk fel. Jumps. Ja, hát olyat tud. Ó, még egy kis kamera. Ó, egy mamusz. Ja, hogy a mamusz is ér pénzt, tehát hogyha felveszed, az is jó amúgy.
Oké. Megint ilyen spongyabom nevetés. De állítom, hogy ez varjú akar lenni. Hát ez a spongyabom nevetés, állítom. Nem tudom, szerintem már nem sok minden lehet itt. Ahogyan állítom, mert itt te mindent kiloptál már. Csak a barikárdokat, azt is el lehet vinni. Van nálam már 40 ezer. Mármint dollárban. Ó, jó kis bukós isak itt is. Most felmegyek a háznak a legtetejére. Megnézem, hogy itt van-e valami, amit még nem loptál el esetleg. Ó, itt is vannak, még bedeszkázatlan. Ó, valószínűleg itt is kiloptál mindent. Ó, itt van egy medvecsapda ez alatt. Olyan szürreális, hogy egy idő után elkussol minden amúgy. Itt egy jó kis kád. Amúgy én szerintem ez a játék amúgy meg megért volna egy streamet amúgy. Most így. Így már így utólag. De csak akkor lenni, hogy nem többen lennék. Igen. Amúgy igen. Azt a rohadt! Hallod, itt van fent az emeleten egy szekrény, amiben 3 darab pénzes táska van. Aha. Úgyhogy, hát itt van, nem tudom, itt átparkúrozva a tetőn, és akkor itt van, hogy ez a RBO Full Game Hopes and Ideas tábla. És akkor itt, és itt jössz tovább, és itt van itt egy szekrény. Csak inventory is full. Na mindegy, akkor ezt az egyet itt hagyom, mert... Azt még mindig nem találtam meg, de ez a spongyabom nevetés nagyon durva. Amúgy szerintem állítom, ez a varjú akar lenni. Na jó van, 3 perc van, úgyhogy én lecuccolok. What? Itt mi vett észre? Ja? De nem, az nem az a kamera. De hol? Ja, ott van. Ó, a kis cseles! Nézd meg, hol? Nézd fel, ott van. Az hogy lehet te leszedni? Hát úgy, hogy fölműsz a tetőre. Ja. What? Hú, bazeg, mennyi minden van ide rakva. Jó, akkor letesszük. Nem tudom. Ó, itt van kint egy fűnyíró a kocsimnál. Lehet. Hű, hát nem nagyon lehet ide már betenni. Ja, igen. Lehet. Na jó. 2 perc van már, úgyhogy... Én összeszedem a cuccaimat, cókmók. Azt most mennyi doboz, meg minden érted itt van. Amúgy ja, itt kim... Inventory is full. Hát de nem tudok más betenni már a kocsiba. Azt írja, hogy 75 ezer dollár totál. És 60 ezer van a trunkban. Nem lehet esetleg backpacket upgrade-elni amúgy? Én ezen gondolkoztam. Amúgy igen, van néhány elrejtett cucc. De akkor én már elindítom a kocsimat viszont. Azért az egész, ezt itt rendesen elloptuk. Megint. Ezek miért izé...
lepukkadt autó lehet ez, hát 10-szer kell indítózni itt vele. Hát igen. Azért mondom, hogy már egy percet indítom az autót, mert... Hát kb. Na. Na. Most mi van? Ja, még egyszer rá kell nyomni az L betűre. 75.000 dollár, 75.831 dollár. Azt. Amúgy azt nem tudom, hogy elég-e a kocsinak a területére berakni a cuccokat, vagy kötelező belerakni. Na mondjuk lehet. 131.000! Azt rohadt! Ez? Azért? Te? Azért én ezzel a fizetéssel amúgy ellennék, na. Gondolj bele, hogy ebből csak az a 120-valahány doboz 50 dollár, tehát hogy... Most jön az evening, ez pont ez az. Jó, hát akkor megint 20 perc. És akkor 5500 dollár az úgy jó, meg akkor megint 30.000, amit el kell lopni. Jó, nézzük. Én viszont annyit csinálok, hogy én veszek... Hát dobozt most nem veszek, mert az úgy is lesz. Én egy crowbart veszek szerintem. Egy crowbar. Egy crowbarral, meg mondjuk egy hammert, amit itt tudok dobálni. Bár mondjuk a házon kívül is vannak dolgok, úgyhogy... Nekem egy crowbar elég. Mondjuk lehet, hogy mondjuk megveszem ezeket a ruhákat. Igen? De mit tudnék vele csinálni? Most... Ja. Most azt mondom, hogy én összevált... De most nem tudom, hogy kettő ugyanolyat kell venni? Esetleg? És akkor úgy lehet... Nem. Tehát például... De én nem, mert például most vettem két kesztyűt, és azt nem tudom egybe rakni. Úgyhogy... Lehet, hogy ezekkel itt a lenti dolgokkal, gondolom a paint, az olaj, glue, az ilyenekkel lehet, gondolom. Na mit te most megveszek egy pár dolgot. Crafting, és akkor mondjuk rámegyek a helmetre, és akkor például tudok rátenni paintet. És akkor a paintnél például az evade az megjelenik. Becraftoltuk, és akkor nem lehet tovább ezt craftolni már. Select any clothes for craft. A throw power very high lesz, hogyha az olajat ráteszed amúgy. A kesztyűre. Erre kíváncsi vagyok. Ó, erre egy csomó mindent rá lehet tenni. Axel, hallod, ha rárakod a flashlightot a izére, a sneakersre, akkor az acceleration az megnő 5-tel. 5 plusz lesz. Mi a szar? Várjál, egy perc mire kezdődik a játék. Az nem jó. Várjál, nekem kell csak a hammer, nekem csak a hammer kell. Úgy, én ready. Hát itt például nálam kint itt csak doboz van. Sajnos. Nem tudom, esetleg elrejtve lehet-e itt valami a map szélén. Erre mondjuk kíváncsi vagyok. Én is azt nézem, csak én már inkább itt a map szélén, hát ha itt a map szélén is van-e valami. Igen. Itt vannak kádak, megint a spongyabob nevetés, itt egy flashlight. Itt egy flashlight, barikád. Itt mondjuk van itt egy ilyen siló torony, aminek így vannak ilyen kockák parkőrözve a tetejére. RBO, Full Grim, Hopes and Ideas. Hát akkor nem sok minden van itt, úgy látom. Nem tudom, itt a tunnelbe lehet esetleg. Itt van egy kukafedő. Hol? Hol a lobby? Várjál, nézem. Ja, igen. Ott látlak.
Amúgy, és kajak! Muti, jó, ezt meg kell nézni. Az igen! Aha. De a zene azért szól. Gyakorlatilag be lett falazva. Most azon gondolkoztam, ki lehet-e törni az ablakát. Nem. Ez golyóálló üveg. Jó, oké, ezt jó tudni akkor. Nem tudom, én most jól vagyok. Mi az, hogy laggolsz, hogy érted? Na, nem tudom. Itt van mondjuk egy repülő, nem tudom, vagy nem tudom mi ez a fogas kere... Ó, tényleg itt laggolok. Hát ez nem tudom, hogy mi akar ez lenni. Hát azért nem lehet felugrani egy ilyen pici kockára. És közben spondja... Jó, hogy ez a te kocsidnak az indulója. Hát akkor nincs messze a két kocsi amúgy. Jó, mindegy, én bemegyek a házba, kívül nem találtam semmit. Basszus, Hammert hoztam, Crowbart meg nem. Igen, ennek mondjuk örülök. Hát, de jó. Ú, flashlight kellett volna, mert nem látok semmit. Jó, bejutottam a házba. És most szól a tévé. Wow. Ó, én is találtam most egy oktatáskát. Az ige! Hallod, hogyha legugolsz, akkor ilyen nagyon badass be. Googolsz le. Hogyha így lenézel. De legalább van alsó tested, ez milyen menő már. Nem minden játék büszkélkedhet alsó testtel. Ja, én is megint felvettem mindenféle finomságot. Kéne egy flashlight. Na jó. Hát ezzel még az. Mi? Aha. Na várj, most a power shootot akarom megnézni. Mi van benne? Ja. Ó, megtaláltam a secret roomot. Hú, de ez nagyon para. Itt van egy... Van itt egy váza. Meg van táska. Még egy táska. Hú, de nem látok semmit. Ezek a szürke kockás azért, ezek azért elkerülnek. Amúgy igen. Elborult itt egy emberke. Hú, de nem látok semmit. Kell egy flashlight. Hú, ezt a tévét meg kéne keresni, mert nagyon éges. Shit! Találtam egy vázát. Itt hallom, hogy szól a tévé, de nem. Itt a izébe megyek bele. Mi ez mind a kettőnek a szellőző? Hát nálam most van 3-3, tehát 3 váza, meg 3... De nem bentről. Hát kint valószínűleg már nem találok semmit, hogyha te összegyűjtetted. Nem. Nem. Én most egyelőre... És egyelőre Crowbart keresek. Nálam nincs. Ott! Ez igen. Az a jó amúgy, hogy be lehet jönni a bejárati ajtón, csak le kell itt googolni a széknél. És pontjabom nevetés. Ó, szia fűnyíró. Kell egy flashlight, mert nem látok semmit.
Hát nem. Megint találtam egy flashlightot. Annyi flashlight van. Ezek egy hammert hoztam magammal, ami semmire se jó. Gyakorlatilag. Beszpeed up-ol? Nem? Mi? Bejött értem. Bejött értem. A fűnyíró. De... Na jó, bab. Látom, te már bontasz. Innen hallottam. Megint kim van egy fűnyíró. Mi fent vegyünk. Én megint fentről hatolok be. Ó, ott már nincsen... Az a gond, hogy nincs nálam semmilyen cucc, tehát hogy... Ú, de bugol ez a TV antenna. Jó, akkor itt megyünk be. De ez nem igaz már! Na, végre. Fú, de nehéz volt ez az ugrás. Ez mi itt a földön? Ugye ez egy medvecsapda volt. Én még sosem próbáltam. Ó, ez megint egy tévé. Az a gond, hogy nincs nálam doboz. Amúgy azt vettem még észre, hogy ha mondjuk elfogy egy cucc a kezedből, akkor például ott marad a helye, hogy NULLA! Pedig basszus, pont most találtam valami tök menő izét. Nem. Ó, belement a csapdába. Hát de hülye! Belement a csapdába a fűgyíró. Oh, hallod? Ez mi? Ó! Oh, ja, ez megint a Secret Room. Hallod? Meg lehet közelíteni kétféleképpen a Secret Room-ot amúgy. Aha. Az egyik fent az emeleten az egyik wardrobe-ból. Na itt van a backpack-em. Hát tékital, hát nem sok minden volt benne. De! Hát erre ledobtam! Hát de ledobtam a izét! Ó, itt megint kiukadt a fal, itt mennyit lehet zuhanni? Itt hol esel le? Ja, a konyhába. Ja, szia! Látlak! Aha! Na, itt ki tudok menni? Nem. Hallod? Neki kúrtam a Hammert a izének, az ablaknak, de a Hammer az úgy tovább repült. Az olyan brutálisan. És nem tudok ugrani ebbe a játékba még. És ugye elvileg, hogyha felnézel, mert úgyis van nála zseblámpa. Azért, mert sötét van. Hát az nincs nálam, megint van két láda abba szek. Semmit se hoztam magammal. Ó! Oh! De... Melyik oldalt van itt a... Szia! Szia fűnyíró, szeretlek. Hol? Nem tudom. Nem bírom kidobni az ablakot. Ja. Na, de hogy megyünk be? Tök jó, sekróbar, semmi nincs nálam. Ez nagyon nagy hátrányból indulok. Le kéne menni a garázsba. De persze ez nem fog összejönni, mert itt jön a fűnyíró. Mennyibe fogadok, hogy ide feljön? Nem! Rossz fűnyíró. Persze, elakad a korlátnak a sarkában. De ez nem igaz. Hol van itt a kamera? Ja, ott fent. Ó, itt be lehet jönni. Ó, mi ez a hosszú folyosó? Nem látok semmit, és nagyon ijesztő.
Ja, ez megint az a háznak a sarka. Ez te vagy? Ott van egy váza. Ó, dobozban mozogva lehet venni. Igen? De jó. Én közben megijedtem. Gondolom, itt a konyhában már mindent kiloptál. Ja, itt a garázs, na végre. De gondolom, itt is kiloptál már mindent, úgyhogy fölösleges, hogy jövök ide. Szia, fűnyíró. Ezek van nálam 30 ezer dollár. Olyan, már én is jártam úgy. Na, van még nálam ragasztó meg olaj. De ilyen nincs. Hány fűnyíró van még itt? Asztrolt. Glue. Hol? No. Passz meg. Hát ez nem igaz. Most csak én veszem észre azt, hogy egyre több fűnyíró van, vagy... Most én ezen gondolkoztam amúgy az elején, csak van kettő, de most már legalább öt van. Nem tudom, hogy percenként hozzáadódik egy fűnyíró, vagy így mi van? Amúgy ezt adnám, azt amúgy megnézném. Ja, hát tök jó, hogy te ott vagy. Hát már három. Van nálam 30 ezer dollár kereked, ez eddig nagyon mínuszos. Ez a kör. Én most pongyabom nevetést hallok. Na. Nem tudom. Kereke 30 ezer dollár, még azért valami... Tudtam, hogy csak tettet és hova leestem. Na már nem sokáig, mert már csak 2 perc van. Valakinek itt van a backpackje. Hát az egyéb se. Ó, végre találtam egy crowbart. Meg flashlightot így a végére. Ó, itt egy fűnyíró, beleakadt az autóba. Jó van, menjünk haza. Na mondjuk még el kéne itt... Jó, basszus, el kéne indítani a kocsit. Úgy mondjuk baj, nem fogok odaérni. Nem fogok odaérni. Hát F-fel. Úgyhogy megnyomod a tabot, rekattintasz az arra az izére, és akkor F. Hát igen, már 1 perc. Te már nem éred el azt. $36,000. Ez kevés. Ott vagy, ott mész. Nem fogod elérni. Kell, hogy nem tudlak nézni. Indítsd. Nem, de nem fog. Ez nem lesz meg. Elloptunk 36 000 pont. $36,700. Bakker. A legfőső szín nem lehet kárni. Hát, ja. Hát, lehet, hogy amúgy azért nem éri meg a külső dolgokkal kezdeni amúgy, mert így... Hát, de, hát úgy, igen? Valaki a külső bőszedi, utána meg valaki eddig bemegy a házba. Most sötét lesz.
Jó. Amúgy állítom, hogy egyre több izé lesz fűnyíró amúgy. Én állítom. Szokásos, megveszük a utility gloves-ot, és akkor megnézzük, hogy mit tudok bele upgrade-elni most. A catch az nagyon magas lesz itt, de a pass power meg a lockpick speed az nagyon kevés. Akkor nem, akkor csak olajat teszünk rá. Így. Jó. Megint a spongyabob nevetés a háttérben. Crowbar. Most mindjárt megnézem, hogy a cipővel még mit tudok kezdeni. Teszek rá olajat, akkor a Grand Friction az nem jó, az Acceleration az nem, az jó. És hogy a ragasztót teszek rá. Ja, akkor még tudok rátenni még dolgokat, Heavy Metal. Jó, legyen így. Így, és akkor meg még egy crowbart, meg egy flashlightot. És így ennyi. Én készen állok. Na menjünk. Ez a két dolog kell nekem. Úgyhogy menjünk. Ez a Night Stealth mód. Amúgy mikor ilyen este van ebben a játékban, nekem mindig amúgy a Teardown játék jut eszembe. Jó. Hát a throwing... Jó. És egyből belemásznék egy fűnyíróba. Úristen, stickers. Anyád. Hát két centire jött el mellettem a fűnyíró. Én eddig kitöröm a külső ablakokat. Ja, ez a garázs. Ja, akkor a tévészobából kell a garázst megnyitni, jól van. Hát benne van a pakliban. De mi? Nem bírom ledobni. Anyád! Ez nagyon para. Hát, hogy jön utánad a fügyíró és nem bírod letsztannolni. Az a gond, nem találtam még vázát. Csak ilyen sisakot. Ezt mondjuk felveszem. Persze, te is gyere erre, hát nem igaz, tényleg. Remélem nem ide akar bejönni a... Fú, de irritáló ez a tévé. Persze, amikor pont akarok menni a garázsba, akkor pont jön egy fűnyíró. Ne! Anyád! Anyád! Azt a rohadt télen! Ez a kijárat. Várjam. Hol van a garázs? Az történt, hogy... Jött a fűnyíró, fönn voltam két dobozon, belement a dobozba, fölbagoltam egy emelettel feljebb, és utána vissza leestem a fűnyíró mellé, két centire voltam a fűnyírótól, és nem kapott el. Na most elfog. Na most elfog kapni. Mert köcsög. Jaj te. Ez valóságos jumpscare ez a játék. Ne a crowbarom! Na
Na, de hova esett le a króbar? Na, van nálam már 16 000. És persze pont most kellett volna a króbar, hogy be tudjak menni a garázsba, ez nem igaz. Ja, hát ez nem igaz. Ugye elvileg ki vagy itt a bejárat? Ihajtó. Én most keresek egy króbart. Ezt az ajtót megint nem lehet kinyitni. De miért nem lehet ezt az ajtót kinyitni? Ja. Tényleg? Aha. De hát ez az outdoornak a... De az a kinti ajtó. Melyik kinti ajtó? Hát a hátsó kijáratnak az ajtaja. Nem mondod, hogy ott van előtte a fűnyíró. Nem a fűnyíró, nem. De mert itt valami kattog előtte. Hát ott a izének kell néha, mondom, a... Nem, ott van előtte a fűnyíró. Bazeg! Ne! Na azt most meg akarom nézni, tényleg ott van előtt? Nem. Tudja, hogy nem szekrény van ott. Ja, le van zárva az az ajtó! De miért? De miért van lezárva az az ajtó? De most néztem meg, kívülről van lezárva. Na várj, de most hogy megyek be vissza a házba? Jaj, ezért szoktam 5 króbart venni legalább, mert mondom. Nem lesz akkor baj. De ez megint a konyha. Jaj, ne. Elvileg nem. Valakit elkapott. Vagy elkap. De hol van itt króbar? Oh! Eltört alattam egy doboz. Jaj, na végre, megtaláltam a tévét. Ja várjál, innen lehet a garázsba menni, na végre. Tehát ha a garázsban van valami értékes. Hát hogyne, pénzes táska. Te nagyon bontasz valamit, én úgy hallom. Hát itt valószínűleg már nincs semmit, már csak egy ilyen szomszédkesztyű van. Ki kéne nyitni a garázs ajtót. A lámpáját meg felkapcsolva, semmit nem látok. Azóta se találtam króbart amúgy. Na, itt van ez az ajtó, és ez most kinyílik. Hát én ezt nem értem. Mert ez már másik ajtó volt? De hogy lehet még feljebb menni? Na, várjál. A dobozokon esetleg? Aha. Ó, itt van egy váza. De jó. Hol? Ja, szia! Ó, hát itt nem találtam semmit, van nálam egyelőre 28 000 dollár. Fújt, valami bevilágít az ablakon nagyon. Ott van kint egy fűnyíró! Bekapcsolja a tévét! El lehet lopni. Ó, látlak megint, szia, itt vagyok a bedroomba pont. Szia! Na megint itt vagyok fent a tetőn, és most bekapcsoltam. Azokon nincs különbség, én úgy érzem. Ó, oh, ne! Eldobtam a zseblámpám! Persze, mert megint az F-fel kerültem a gombot. Na, hol van a flashlight most? Oh, ott van, lent van egy váza. Itt lehet lemenni a secret roomba, de már megint nincs flashlightom. De... Ne. Most levegyük a secret roomba. Ez az, kidobom az
De nem, nem, nincs sebb lámpa. De nem tudok, mert a Secret Roomba vagyok. Itt van egy pulcsi. Egy váza volt a Secret Roomba. Ó, van egy pénzes zsák abba a fiókba. Wow, itt van a Secret Room. Ezt nem tudtam. Na itt a flashlight. Vagy mi ez? Itt valami fénylik nagyon. Ja nem, bazeg egy villai kör, tehát hihetetlen. Mindig megijedek, hogy hallom a fűnyírónak a hangját, és azt hiszem, hogy ott megy el az ajtó előtt. Ja, ez ugyanaz a room. De bazeg, mikor nem keres flashlightot, akkor van. De mikor keres flashlightot, akkor már nincs. Szia. Ja, várja. Most van valami a kezembe? Igen, a váza. De nem tudom eltenni. Várjál. De tényleg ott, hú, bazeg, itt nagyon hülye alakja van. Világíts oda. Ja, nagyon hülye alakja van a vázának, hogyha rám világítasz. Várjál. Mi? Ó, itt van fent egy cipő. Én se. Persze megint nincs nálam crowbar, és nem férek ki. Igen. Nem. Ú, de milyen világos van itt. Ó, pénzes tatyó. Váza. 43 ezer dollár. Még valahol lehet valami? Most így azon gondolkoztam. Most azon gondolkoztam, hogy itt a konyhában nincs lámpa. De van, ott a lámpa. Ó, oh, de világos van itt a tévészobában, de jó. Életemben nem voltam ilyen boldog egy lámpáért. És ennek hol a kapcsolója? Ennek a szobának. De jó, jön vissza a fűnyíró két oldalról is! És... befutottam a garázsba. Basszus. Ja, Istenem. De hogy kerülsz oda mindig? De én, hallod? Én tudod mit keresek? Crowbart. Tehát, hogy nem igaz, hogy nincsen. Tehát, hogy ilyen nincs, hogy nincs. Köszi. Igen. Na jó, na jó. De ez nem igaz, be van bugolva az a bocskos szemét. De nem bírom ledobni. Tehát, hogy te vagy cseszt... Mi? Miért? De nekem nem akad ki. Hol vagy? De hol vagy? Jó, meg vagy, meg le vagy. Itt nézed nálam a kaput, ezt a blokk attix te... Ó! Oh! Na, most, hogy sikeresen kifagyott megint, mert annyira szeretem ezt a játékot, újra próbáljuk az éjszakai módot. Most nem érdekel, de veszek 5 crowbart, 5-öt, 5 crowbart, veszek 2 flashlightot. Ennyi. Nem érdekel, se a gloves, se semmi. Menjen. És egyből rásolunk befele. Én nem nézem meg, én rásolok. Egyből spongyabobos nevetés, egyből. Na most hallok egy fűnyírót. De hallod, én 100% vagyok abban, hogy egyre több. Fűnyíró van. Én elmondom neked, hogy tuti.
De most... Én hova menek? Ne! Opa, lesztánolódott. Jó van. Hát... Ilyen nincs, hallod? Eldobom a medvecsapdát és... Na azért ám. És megint belement a medvecsapdába a fűgyíró. Na. De ez olyan piros a világ itt ez a hűtő. Hihetetlen. Hú, itt valami szétbontódik. Amúgy ez a világítás, tudod, ami úgy a karakternek van ilyen alapvilágítása, azt meg a faszbóból szedték ki. Hogy tudod, van az a minimális világítás, ami így megjelölt téged, tudod. Azt tuti a faszbóból szedték ki viszont. Na jó, elmész te a büdös, szemtelen. Igen, ez a fűgyíróval nem bírsz. Ó, Istenem, ez a TV kikészít. Még egy váza? Még egy váza, így van. Egy sátom egyet, meg egy torony tetején. Most itt vagyok már a második emeleten. Spongyabobos nevetés. De miért ide jön az a fűnyíró? Na azért... Na azért ám. Hát nem igaz. Nincs. Kiítom a fiókot és arcon csap. Ezt hogy lehet kinyitni? Az igen. Nagyon komoly gameplay. Na jó, megyünk a garázsba, most nem szórakozunk. Kint van egy fűnyíró. Most komoly, muszáj felvenni ahhoz, hogy bevessél ide. Na jó, és felkapcsoljuk a... világítást. Én már itt vagyok a garázsban. Ó, itt van egy crowbar. Ezt ellopom. Crowbarból sose belég. Meg a lámpából sem, úgyhogy ezt felvesszük. Megint a spongyabobos nevetés. De most... De most nem. Jumpscare, jön a főgyíró. Na. De hogy lehet még feljebb menni ebbe a házba? Nem tudom. Én voltam. Nem tudom, én most itt vagyok ennél az X-esnél. Ezt vajon kívülről ki lehet szedni? Ó, de jó, egy alatt is ki lehet férni, akkor jól van. Kifolyt a falra a ragasztó. Majdnem kiestem a... De várj, ez megint a garázs. Hogy? Akkor ide föl. Jó, ez a director, ez a... Igen. Nem, ez nem a protector room. Ez a legfelső emelet. De melyik a protector room, azt se tudom. Ez itt hogy van ez a barikárd itt? Nincs meg a másik fele. De majd megint kim vagyok itt a tetőn. De itt van egy kamera is, hogyha ezt kikapcsolom.
De nem tudom, mire jó. Van itt egy ilyen hálóvető. Megint van ott egy kamera, az hogy lehet leütni vajon? De jó, megvan. Hát... Én is. Valaki burogatja a söröket. De ez megint ugyanaz a hely. De! Mi történik? Ez... Most nincs semmi abban a szekrénybe. Fűnyíró harmadik emelet. Hogy egyszer jön fűnyíró harmadik emelet. Hú, ez közel volt. Hol a director room? Én mindig azt keresem. De ez, várj, ez a bedroom. De ez még mindig a legfelső emelet. Látom, a kádat már kifosztottad. Hát a legfelsőt. De where is the director's room? Ja. De azt mondtad, hogy valamelyik felső emelet a directornak a szobája. Én sejtem, hogy melyik a Director's Room, de állítom, hogy ott már egyszer voltam. De kus lett. De olyan kínos csend van ebben a játékban. Nem, mint a háttérzenére gondoltam. Valami nagyon bomlódik. De a Director's Room-ba csak izével lehet bemenni. Az ablakon, nem? Na, megvan ez a... Nem ez a Director's Room. De akkor melyik a Director's Room? Mert nem Director, izé... De, nem Director, mi a... Protector, az. Nem tudom, melyik az a szoba. Ez olyan frusztráló. De nem, ez már megint a legfelsőnek a... Na jó! Én engem most nem érdekel, kívülről megnézem. De az az. Hát az a szoba az. De elvileg annak a szobának kéne lennie. A protektornak, a roomnak. Nem? Ide feljössz és balra ez a lila. De elvileg ez az. Nem. Egy biztos, hogy kívülről meg lehetett közelíteni. Tehát ez amúgy 200%. Jaj. Nem tudom, melyik a Director's Room. Nem tudom. Rohadná meg. De hol van a protektor? Megvan, megtaláltam. Jó, megvan már, rájöttem melyik. Aranykesztyű, ott van. A legjobb surranó. Megvan ugye hálós izé. Nem bírok kimenni, mert bugol a game. Jó, itt vagyok én is. És azon gondolkozok, hogy mit lehet még itt kiszedni? Mi nem nyílik? De miért vannak lezárva bizonyos szobák? Nem értem. De nem, hát a balkonén már biztos voltál. Huszonegyezer van csak nálam. De be... De mi? Hihetetlen. De én nem találok most semmit. Ó!
Lesztánolódtam! Hát ez a még az... Meg egy fűnyíró is van nálad, úgy hallom. Nem tudom még honnan lehet lopni. Megír a spongyabob nevet. De itt voltam az előbb is. Ide meg nem lehet bejönni. De ide miért nem lehet bejönni? Hallod, megvan a Director, a Protectornak a roomja. Ahol tudod, van az a Block Attic Stairs. Itt ez az. Itt ez az. Ez a Protectornak a roomja. Csak valamiért nem lehet bemenni. Valamiért bugzódik. De itt is már kiloptál mindent. Na, én nem mondom, vagyok, én most már felszedek minden tárgyat is. Jaj! Az jó volt. Igen, beugrottam. Na várj, itt van a secret room, gondolom itt már voltál. Itt hagytál egy pulcsit. Az meg nem érdek a pulcsit. De hát az is pénz. Én még csak most tartok 30 ezernél. Amúgy ezek a ragasztós dobozok többet érnek, mint a maga a rendes doboz. Meg a barikád amúgy többet ér. Még egy házat találtam, hihetetlen. Hú, ez mi? Oh, az... Bazeg, annyit látok, hogy valami pók jön ki onnan, érted? Így érted? Asztrot! A bazeg, úgy néztél ki, mint valami pók. Aaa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 
Úristen. El vagyok szokva a horror gamektől. Még az is megijeszt, ami nem a horror játék. Itt, várjál, ez az avarfújó mennyit ér? Hát ez ilyen nincs. Melyik oldalt volt? Ez volt a director, ez volt a protector room. Ó! Oh, de várj, hogyha ezeket ellopjuk, akkor elvileg ez is plusz pénz, nagyon sok pénz. Itt crowbar. Na. Én is azt gondolom, nálam van 35 ezer. Asztrolt. De akkor, akkor ilyen 130 ezernél többet nem lehet lopni amúgy. Arra jöttem rá. De ez a lézer amúgy itt mire jó? De... Hát jött a főgyíró. És elakadt a főgyíró. Ennyi le lett stunolva, lehet menni. A secret room. Gyerekek, mi van itt? Bazzeg, itt volt a konyhában a fűnyíró. Én még itt szedem a ragasztót. Itt jön! Jó. Jó, én is már ilyen 40 ezernél járok.
Meg is pontja bomnevetés. Na ez a hátsó ajtó. Nézzük még itt kívül van-e valami. A 40 ezer. Hát én most 40 ezernél vagyok. Garázsból elroptunk mindent? Nem, ott még vannak ilyen ragacsos dobozok. Ez mi volt? Valaki nagyon burogat. 41 ezer. Amúgy a ragasztók azok többet érnek amúgy. Inventory is full, hát akkor kidobom a dobozokat. A doboz az nem ér annyit amúgy se. A ragasztó az többet ér, legalább egy ezres. Én nem tudom, hogy a barikád ez mennyit ér. Nálam 42 ezer, de szerintem most már megindulunk, mert nem bízom a véletlenre. Mondjuk én mondjuk gyorsan odaérek, de mondjuk már nincs mit elpakolnom, mert annyi cucc van nálam. Tudom, hogy ebbe a szekrénybe. Még van egy sapka. Jó. Még van itt egy ragasztó, meg szék. Jó. És akkor most... Én 42.900-on vagyok. Bár mondjuk, hogyha... Ó, megtaláltam a poroltót. Ne! Basszus. Mindegy. Az a gond, hogy még van 2 perc, tehát hogy... Mivel nem traktunk semmit a... Hát, hogy a dobozt kéne kidobni. Ja igen, a barikád az 100 dollárt ér. Itt még vannak dobozok. Jó, mondjuk, hogyha a táskákat bepakolom, akkor még úgymond... Na jól van. Én amúgy 3 briefcase-t loptam, meg 7 vázát. Igen. Azt, hát gyakorlatilag elloptad a mappot. Na én indítózok. Hát gyerekek, ez 10 per 10 volt ez a... A végére megint jó volt. Na, indulj! Ne! Elkapott a kocsimmel, baszki. Ne! 44.476 dollár. És akkor ez összesen mennyi lesz? Amúgy basszus, 200 ezeret lehet csinálni vajon? Amúgy szerintem akkor lehetne 200 ezeret csinálni, hogyha többen lennénk. Tehát, hogy, hogyha ilyen 8-al játszanánk, akkor tuti, hogy ilyen 1 milliót is lehet csinálni. Indítsa! Indítom! A rohadt életben! A hülye fűnyíró! Ne! Nem lesz meg! 10 másodperc! Ne! Ne! Dehogy le! Ne! Ne! Jó! 144 ezer! Azt rohadt! Ez igen. Amúgy, hogyha így legugolsz, tehát hogy... Tehát hogy így na. Ez hogy néz ki amúgy? Az igen. Ez egy nagyon hülyén néz ki. Akkor már inkább így. Az igen, XX. Mehet. Az az. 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 Na jó.
Nagyon jó volt. Kíváncsi leszek ennek a játéknak amúgy a végére, hogy milyen lesz, hogy... Hogy hozzá... Igen, ez... Igen. Vagy mondjuk meg lesz szabva, hogy konkrétan mit kell ellopni. Az amúgy az nagyon menő lenne. Én látok potenciált ebben a játékban, és... Hát reméljük, hogy jól fog sikerülni ez a játékuk. Még egyelőre nincsen ugye hivatalos megjelenése ennek a játéknak. Amikor ez a videó meg kikerül, addigra már egy hete már nem lehet vele játszani, úgyhogy... Remélem mindenki kipróbálta, és... Hát játszott vele addig, ameddig tudott. Nekünk csak egy fér bele sajnos. Ja. Igen. Én esküszöm, azt tudom mondani, hogy ennek van jövője ennek a játéknak. Hát van még munka, nyilvánvalóan, de kíváncsi leszek rá, hogy mi lesz ebből. Ennyi. Hát mondom, én úgy... Igen. Én mondom, így összerakták ezt a Hello Neighbor, Secret Neighbor, meg most így a Teardown-t így belevitték amúgy, nem tudom, nekem személyes véleményem ez a Teardown nagyon. Így a, hát nem csak a lopkodás része, hanem így a, hát nevezzük rombolásnak, az is egy picit úgy néz ki amúgy, ilyen kicsit Teardown-os, de azt jól látom, hogy amúgy eltűnik a kezed, hogyha is szembe vagy. Azt hallod, egybe folyik a kezed, vagy csak hülye a világítás, állj ki amúgy. Aha, eltűnik a kezed. De jó, hát... Na, ennyi. Szórod a pénzt. Na, köszönjük szépen a figyelmet. Találkozunk egy következő videóban, egy következő napon. Na, szevasztok!